Köszöntök mindenkit, a mai videóban arról lesz szó, hogy hogyan lehet nézni az MPN TV adását az interneten élőben. Na, megnyitunk egy böngészőt. Itt most két lehetőségünk van, vagy beírjuk a böngésző címsorába a honlap címét, hogy www.zemplöntövö.hu. Jól írtam be, jól? Én viszont bajba vagyok a honlap címekkel, úgyhogy én általában a Google keresőbe szoktam beírni, amit keresek. Úgyhogy ide beírom, hogy Zemplén TV. Ez a megoldás is jó. Keresés, és akkor itt a találatok között ki is dobja elsőként a TV weblapját. Rákattintok, majd elvileg bejön a honlap. Igen, kicsit lassan tölt be. Biztos lassú az internet, vagy a gép, vagy mindkettő. Igen, és itt megnézzük, akkor a TV honlapjának a fő oldalán jobb oldalt van itt egy lejátszó ablak, és ha ide középre kattintunk a lejátszó gombra, akkor már élőben nézhetjük is a TV adását. Valószínűleg a hírhét megy most, sőt biztos, ahogy elnézem. Ha valakit zavar ez a kis nézet, és teljes képernyőn akarja nézni a műsorunkat, ezzel semmi gond nincs. Itt a jobb oldalon van egy gomb, teljes képernyős módra lehet váltani, ha ide jobbra kattintunk. Íme, és most már nagyobb nézetben nézhetjük a adást. Hát a képminőség az nem Full HD nyilván, de azért ez nézhető, élvezhető. Ha vissza akarunk térni a honlapra, akkor ESC billentyűt megnyomjuk, illetve magyarul az ESC menekülés billentyűt megnyomva visszatérhetünk a honlapunkra, és ismét kisméretben nézhetjük az adást tovább. Ha már nem akarjuk nézni, akkor itt leállíthatjuk. Jó. Ha akarjuk nézni tovább, akkor meg play gombot megnyomva ismét nézhetjük tovább az adást. Jó. Meg is hozhatjuk Facebookon, Twitteren az MPN TV élő adását, kimásolhatjuk a linkjét is, és be is ágyazhatjuk saját weblapunkra. Tehát, hogyha van saját honlapunk, és szeretnénk oda beágyazni az MPN TV élő adását, akkor ezt megtehetjük bátran, tehát ajánlom is mindenkinek, hogy vigye hírét, hogy hogyan lehet nézni az MPN TV adását, és hát vigye hírét annak, hogy élőben is lehet minket nézni az interneten. Na, ezt szépen eldadogtam, köszönöm szépen a figyelmet, Viktor voltam mára, a viszontlátásra, a viszonthallásra.